Sziasztok! Ha jól belegondolok, akkor ez most egy igencsak ritka pillanat, hiszen 2 új magyar keycaps-et is található nálam a Keychron-tól. Emlékszem, régebben hetek, hónapok teltek el úgy, hogy egyáltalán nem volt magyar keycaps a piacon, most pedig a meglévők mellé 2 új is érkezett, hogy milyenek lettek, az mindjárt ki is derül. A 2 magyar keycaps közül az egyik egy ilyen speciális változat, ugyanis van nálam egy Keychron Low Profile keycaps magyar felirattal. Igen, jól hallottad, Low Profile és magyar. Sose hittem, hogy ezt megéljük, de a JTC és az Afterhours páros ezt is kijárta nekünk. Javítsatok ki, ha tévedek, de nem emlékszem arra, hogy lett volna valaha is magyar feliratot kapott Low Profile keycaps a hazai boltokban. Ez a fekete és kék színeket használó low profile set ABS-ből készült, átengedi a fényt, és ahogy azt már említettem, magyar feliratot kapott, csak a hazai boltokban vásárolható meg, és erre az ABS setre is igaz, amit már rengetegszer elmondtam, hogy egy kicsit gyűjti az új lenyomatot. Ez a set kompatibilis az összes itthon megvásárolható low profile Keychron billentyűzettel. Nálam most a nemrég bemutatott K0 Max és K17 Maxon is meg tudjátok nézni, hogy hogy néz ki. A hazai boltokban ez a termék 10-11 ezer forint környékén érhető el, ami kellemesen meglepett, én előzetesen magasabb ára számítottam. Ezt a Low Profile Keycaps setet Szalasztró nevű nézőm ajánlotta fel nekem kipróbálásra, illetve nektek, mint nyereményt. Hogy hogyan lehet megnyerni, azt majd a videó végén megbeszéljük. A videót ugye úgy kezdtem, hogy 2 Keychron Keycaps set van nálam. Nos, a másik egy hagyományos MX Keycap set lesz. A csomagolásnál itt megemlíteném, hogy szakítottak az eddigi széles tálcás megoldással, és egy kompaktabb, kevesebb helyet foglaló 3 tálcás csomagolást kaptunk. Ez minden szempontból egy jobb megoldás lett, remélem a jövőben ezt a fajta csomagolást többet fogjuk látni. Ez a szénfekete keycap set OSA profilú lett, ami igazi ritkaság. Ez a profil kicsit magasabb, mint a sokak által ismert cherry profil, és a felső része is ívesebb kicsit. Személy szerint én nagyon szeretem az OSA profilt. Természetesen itt is igaz, amit már megszoktunk, tehát ABS anyaghasználat, vékonyabb falvastagság, kicsit gyűjti az új lenyomatot, de cserébe átengedi majd a fényt. Ez a keycap set kompatibilis lesz a most kapható mechanikus és Hall Effect billentyűzetek 99%-ával. Én az itthoni Wooting 80H billentyűzetre tettem fel a próbaidőszak ideje alatt. Ezt a szettet én a Gamers Live-tól kaptam meg tesztelésre, náluk ez a termék körülbelül 17 ezer forintos áron érhető el. Most pedig akkor beszéljük meg, hogy hogyan lehet az elsőnek bemutatott Keychron Low Profile Keycap setet megnyerni. Először is kérlek, hogy iratkozz fel, illetve lájkold a videót, köszönöm, majd ezek után írd be a videó alá a Keychron LP szavakat. Ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit január 12-én tartok meg, és ezúttal is csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem a kapcsolatot e-mailbe, ahol megbeszéljük, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni. Amennyiben az utóbbit választja, annak a költségeit én fizetem. Nos, ezt a videót szántam a 2025-ös év zárására, mindig egyébként öröm új magyar keycap setről beszámolót tartani. Ezúton szeretnék mindenkinek boldog új évet kívánni, és hát jó hírem van, rengeteg billentyűzetből és egérből betáraztam már, szóval a január az úgy fullon teli van, lesz mit nézni. Remélem, hogy visszajöttök akkor is, várlak vissza szeretettel, vigyázzatok magatokra, sziasztok!